Sziasztok! Ma hagymás csavart sütit fogunk készíteni. Régen rengeteg sajtos tanglit, jutúrós rudacskát sütöttem, de mióta átértünk a növényi étrendre, nyilván ezek már nem férnek bele, és ezért kerestem valami finom sós süti alternatívát, ami mégis olyan, amivel a vendégeket le tudjuk nyűgözni, de egyedül nem voltam elég okos. Szécsi Szilvinek az egyik videójában találtam rá erre a receptre. A Szilvi saját leveles tésztát és vajat használ hozzá, ezen a kettőn változtattam, egyébként lényegében majdnem teljesen ugyanaz a recept, és ma a Lidlben kapható leveles tésztát fogjuk használni. A januári bevásárlós videómban már beszéltem nektek erről, hogy ez a leveles tészta teljesen vegán, ezért nyugodtan használhatjuk, és a vajat pedig margarinra cseréljük. 4 deka margarinhoz hozzáadunk 2 evőkanálnyi friss zöldpetrezselymet, és hozzá reszelünk egy egész gereszt fokhagymát, és 2 szál újhagymát egészen apróra összevágunk, és ezt is hozzáadjuk. Esetleg lehet snidlinget is használni, ha nincs újhagymát, megy hozzá egy teáskanál só, és alaposan elkeverjük. A leveles tésztát egy kicsit korábban kivesszük a hűtőből, mert hogyha nagyon hideg, akkor nem tudjuk szépen kihajtani. Óvatosan kisimítjuk, és miután ezzel megvagyunk, megkeressük a közepét és félbevágjuk. Az egyik felére rátesszük a vajas hagymás tölteléket, és ráhajtjuk. Ami nagyon fontos a bolti leveles tésztánál, és ezt a lépést semmiképpen ne hagyd ki, hogy itt ezen a ponton tegyük vissza a hűtőbe egy körülbelül 30-40 percre, hogy újból vissza tudjon annyira kötni, hogy fel tud dolgozni, mert annyira puha ez a tészta, hogy egyébként nem fogod tudni szépen megformázni. Félbevágjuk, és téglalapocskákat vágunk belőle, és látszik, hogy mivel lehűtöttük, szépen tudjuk csavargatni és alakítani. Egy kis sós növényi tejjel lekenjük a tetejét, mákkal vagy szezámmaggal megszórjuk. Ha szeretnénk még gazdagabbra, akkor a vegán séfnek a vegán sajtja gyönyörűen sül, ezt nyugodtan reszelve rászórhatjuk a tetejére. Körülbelül 15-20 perc alatt ropogós pirosra megsütjük 200 fokon, és már kész is vagyunk vele. Amikor nálunk vendégek vannak, és többfajta sütit készítek, akkor egészen biztos, hogy ez az a süti, ami legelőször elfogy, és ennek óriási sikere van, úgyhogy mindenképpen javaslom, hogy próbáljátok ki. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!